Raúl Los Santos. Már régóta figyeljük a dílereket, viszont nem tetszik az, amit látunk. Nagyon felháborítónak tartjuk azokat, hogy ez esetben minket nem tartotok számon. Viszont üzenetünk a dílerekhez, illetve parancsunk a dílereknek, hogy aki továbbra is maradandó rémálmok nélkül szeretne árulgatni, annak magas jutalékot kell fizetnie. Ez a jutalék pedig a 30%-a az eladott áru árának. Adunk esélyt rá, hogy teljesítsétek kérésünket. Ha nem teljesítitek a kérésünket július 15-ig, elindítjuk a háborút, és nem lesz kegyelem. Ha megpróbáltok ellenállni, még keményebb harc lesz. Pár embert már elkaptunk, és ha nem fogjátok betartani a kérésünket, pár embert még el is fogunk. Nem tudjátok kik vagyunk, nem tudjátok hol vagyunk, és nem tudjátok mikor csapunk le rátok.